Sziasztok, jó napot kívánok, csókolom. Hát akkor lássuk, hogy miről is szól ez az éneklőház. Vágjunk is bele. Adott egy épület, ami a városé, és amiben egy árvaház működik. Egy özvegy működteti, mióta a felesége meghalt. A bajok akkor kezdődnek, amikor a város polgármestere igényt tart erre az épületre. Csak hát nem lehet bezárni minden ok nélkül egy árvaházat, elvéve a gyermekek feje fölül az otthonukat. Mert hát az milyen fényt vetne a város előjárójára. Nem túl jót, igaz? Hát, mindenféle rendeleteket hoz, hogy megnehezítse az intézmény működését, azt remélve, hogy majd az egyik ilyen rendeletnek nem fog megfelelni az intézmény, és bezárhatja okkal. Például kiköti, hogy kell felvenni egy nevelőt, aztán létszámhoz köti a működési engedélyt. Tehát özvegyünk kénytelen feladni egy hirdetést, hogy nevelőnőt keres. Na de ugyan miféle fizetséget ígérhetne? Hát nem sokat. Épp csak szállást, meg ételt. Na de ki jelentkezne egy ilyen hirdetésre? Ugyan ki? Hanem pár nap múlva kopogtatnak az árvaház ajtaján. Egy nő, meg egy gyerek. És hát az intézmény matrónája, a szakácsnéni előtt nyilvánvaló, hogy ez a nő nem a hirdetésre jelentkezett. Csak úgy kapóra jött. Hiszen nevelőnő kipipálva, a gyermeklétszám kipipálva, akár még jól is elsülhet, nem? Vagy mégsem? Érkezik ugyanis ide az intézménybe meglátogatni a gyerekeket az árvaház anyagi támogatója, egy rendkívül csinos, gazdag, titokzatos hölgy, aki előtt szintén nyilvánvaló, hogy az újdonsült jövevényekkel valami nincs rendben. Végre valami kalandos történik itt, hát gondolja, felkavarja az állóvizet. És hát történik, hogy elveszíti rendkívül értékes nyakékét itt, az intézményben. Rögtön ezután pedig eltűnik a legutoljára érkezett gyermek. És amikor kijön a rendőrség, és nyomozni kezd a nyakék után, a nő, az újdonsült nevelőnő pánikba esik. Aztán pár napra rá eltűnik az összes többi gyermek is. És hát ugye egy árvaház árvák nélkül nem árvaház. Tehát a polgármester úr számára szabad az út, ráteheti a kezét az épületre. Aztán a szomszéd városkában furcsa hírek járják. Rögtön ezek után. A város szélén áll ugyanis egy félkész épület, hatalmas félkész épület, ami egyik napról a másikra, mintha csak szellemek járnák, énekelni kezd. De vajon tényleg a ház énekel? Vagy mégsem? S hová tűntek a gyermekek? Megkerülnek valaha? S ha igen, akkor lesz még otthon a fejük felett? És ez a nő, ez az újdonsült nevelőnő, ha nem a hirdetésre érkezett, akkor kicsoda? És miért jött? És ami gondoskodó, álmodozó, árvaházat működtető özvegy emberünk tud még valaha bízni a világban, az emberekben? S vajon a polgármester úr és az ő lefizethető rendőre nem hiába ármánykodtak? És vajon mi lesz a sorsa a háznak? Mi lesz a sorsa az intézménynek? Mi lesz a sorsa a rendőrnek, a polgármesternek? Mindezen kérdésekre megkaphatjuk a választ. Hogyha kedves közönségem velem tart a következő néhány videóban, és dalszövegről dalszövegre, ne ijedjenek meg, nem fogok énekelni, csupán felolvasom majd a szövegeket.
Szóval dalszövegről dalszövegre kibontakoznak előttünk szép lassan sorjában az események. Hát szeretettel várom önöket az én képzeletbeli színházam ajtajában. Megjelenni, alkalomhoz illően, nyitott lélekkel és fantáziával, és iratkozzanak fel, kérem, hogy meghallják az előadás kezdetét jelző hangocskát, addig is pedig éljék az életüket, ha lehet, igyekezzenek boldogan élni azt. Köszönöm a megtisztelő figyelmet.